Good evening, everybody, and welcome to this evening's EFN Jó estét Trauma mindenkinek, webinar. Those of you will have és seen that üdvözlünk we, a from the webináron. Trauma Working Group, have decided to hand the session over this evening to Dr. Leah Edwards, who's going to be talking to us about Majd át fogom adni a szót Leah Edwardsnak, aki az emberkereskedelemről fog beszélni az ukrán határnál. I think most of you, or many of you, will know of or know in person Dr. Leah Edwards. She is Nagyon sokan közöltek, talán ismeritek Leah. worked in the humanitarian sector, in and around the humanitarian sector for a very long Leah time. I think az EFN tagja. At the same time, but we never actually met each other. Dolgozott a humanitarian of course, a researcher. szervezettel, és Karol is együtt dolgozott. The format for this evening is that I'm going to hand over to Leah very shortly to nagyon rövidesen át fogom adni a szót Leahnak, hogy aztán át tudja mondani, amivel készült. As she's going through the topics, we have a number of different És ahogy going on. So we have Polish, ahogy átmegyünk, amiről beszélni szeretnénk, még meg szeretném említeni, hogy különböző fordítások vannak, magyar, szlovák, román, és megtalálhatjátok lent. So Leah will do her presentation. Please, as she's Leah fog prezentálni nekünk ma. Into the chat. Kérlek, ahogy tovább megyünk ezen a webináron, hogyha valami kérdésetek van, akkor használjátok a chatet, és írjátok oda. Amikor Leah befejezi a beszédét, akkor én át fogom venni a kérdéseket, amiket föltettetek a chatbe, és most átadom Leahnak. Thank you, Carol. And yes, Köszi, Carol. Up in a word of prayer. Hadd kezdjem el imával köszönöm Istenem, hogy ezért az alkalommal, hogy itt vagyunk, hogy tanuljunk, hogy megosztjuk, és csak azt akarom, hogy kérem, hogy békességet hoz erre a háborús időszakra, és köszönjük a te jóságodat, köszönjük a te idődet, és hogy te itt vagy mindenkivel, aki hallgatja. Ámen. Right, I'm going to share my screen, and then we're going to get going. Meg fogom osztani a képernyőt, és aztán tovább megyünk. So welcome. It's a pleasure to be here with you. Hello. Ez egy nagy öröm, hogy itt lehetek velük. Különböző webinárokat osztottam már meg, de hogy örömömre szolgál, hogy itt lehetek veletek, és erről beszéltek. Arról fogunk beszélni, hogy mit jelent az emberkereskedelem az ukrán határa. Azokkal, akik még nem ismerik az EFN, mi egy keresztény szervezet vagyunk, akik az emberkereskedelem ellen küzdünk. I should also note that this presentation was not solely written by myself. I've had many ez a prezentáció ezt a prezentációt nem én írtam, hanem különböző emberek rakták össze. A csapat Romániában, és a Life Foundation szóval köszönöm mindenkinek, aki összehozta. Egy fájdalmas időszakban vagyunk, nem tudom, amikor felébredek, nem tudom, hogy mi vár majd rám, amikor emberekkel találkozom, tudom, hogy miről fogunk majd. Learned that I was a sociologist. And I describe being a sociologist as someone who is interested amikor valakivel beszélek, azt mondom, hogy egy szociológus vagyok. Of what makes us human. And their question to me was, well, what do you think about what's happening now? És amikor beszélek az emberekkel, mindig azt kérdik tőlem, hogy mit gondolsz arról, ami most történik, és a válaszom mindig változott az utóbbi 80 napban. És az emberkereskedelem területén, ami jelenség volt a kezdetek óta,
nagyon sok szervezetet, gyülekezeteket, önkénteseket látunk, ahogy összejönnek, hogy a legjobbat tudják nyújtani a menekülteknek, és mindenki segíteni akar. Talán közületek valaki benne volt az ilyenekben, hogy oda vezettek a határhoz, vagy a gyülekezetben, gyülekezet tagja, aki segíteni akart a határon. A középső kép with the operations team put together to hopefully share out as much as possible. So it has been a busy 80 days. It has been Szóval az elmúlt 80 nap nagyon zsúfolt volt, traumatizált. Ott állni a plakátokkal a kezükben, elvinni az emberekkel. Láttunk olyan határokat, amik nem voltak jól megszervezve, láttunk olyan határokat, ahol sok ember segíteni akar. És felmerül az kérdés, hogy ez a helyzet hogy lehet fenntartható. És szeretnék egy olyan képet lefesteni, ami arról beszél, hogy egy nagyon bizalmatlan, vagy bizonytalan helyzetben vagyunk. Nem tudjuk, hogy mi lesz ezután, és nem tudjuk, hogy mi lesz azokkal, akik elhagyták már az otthonukat. Szóval most tegyük föl az emberkereskedelmi szemüvegünket, hogy azon keresztül lássuk a dolgokat, és aképpen tudjuk megérteni, hogy ezek az individuálok, ezek a személyek hogy élik meg. Szóval most egy kis rövid szünetet tartott, hogy mi, akik fordítunk, össze tudjuk szedni magunkat. Amikor az emberkereskedelemről beszélünk, akkor beszélnünk kell a definíciójáról, beszélnünk kell arról, hogy mit jelent. Ez a szöveg, amit itt látunk a képernyőnk előtt, ez a Panama protokoll, amit Olaszországban hoztak meg 2000-ben, és próbálták a legjobbat összehozni, hogy mit jelent az emberkereskedelem egy definícióban. Összességében az emberkereskedelem a kihasználás, a prostitúció, a kényszermunka, a szolgaság és a szárkereskedelem lenne. This is a bit of a messy chart because trafficking is messy. Ez egy kicsit trafficking is a process. Összezavart kis képít előttünk, mert az emberkereskedelem nem egy egyszerű dolog, hanem egy összetett dolog, ami kicsi dolgokból áll össze. Sok ember van bekapcsolódva hozzá, és egy komplex dolog, de értenünk kell, hogy mindezek a kicsi kis dolgok jelen tudnak lenni ugyanabban az időben. Jó, hogy most itt ülünk, és arról beszélünk, az emberkereskedelmről. Nagyon sokszor, amikor emberkereskedelemről beszélünk, csak szexrabszolgaságról beszélünk, de közben hátul hagyjuk a kényszermunkát és más aspektusait. Nagyon sok ember be lehet vonni az emberkereskedelembe, és nagyon sok fajta van, és nagyon komplex. Now we're going to start to kind of go from the general and go into what we're looking at in Ukraine.
az Ukraine általánossal has been a kezdjük. country that has been known to have challenges and issues with trafficking and Ukrajna egy prostitution for quite a olyan long ország, time. There is an established anti-trafficking aminek már response, előtte grassroots volt organizations, government emberkereskedelmi organizations that have been háttere, working on this issue for a long time. és már The data dolgoztak on this ezen, hogy chart ezt here shows some of megelőzzék. the Ez regions where a táblázat, amit previous to itt the conflict, látunk, it was known that Ukrainians were trafficked too. a háború And as you előttről can see, volt, mint various ahogy parts látjuk of Europe, as well as 2017-2020. the Middle East and South Asia. Sorry, excuse me, East Láthatjuk, hogy Asia. You see the total number there of 2,407 individuals. That is a 2020-ban seemingly very low number 2437 in some ember respects, volt and is not necessarily a representative number. kereskedve más országokban. It is so important to remember that in the anti-trafficking sector, data is so hard to have. It is so Nagyon hard to fontos find, kiemelnünk and azt, there hogy is az a emberkereskedelmi huge issue with szektorban nagyon nehéz But realisztik I do és put this here valóságos to specifically note that there adatokat are many fölhozni, mivel hogy refugees that have experienced trafficking. mert Whether they have ever amik nem disclosed that to derülnek ki, someone, azokról nem tudunk. or they would even consider themselves to be survivors of trafficking. Is a Nem different mindenki vallja be, conversation. But it is nem worth noting, mindenki as this group has veszi, spent a hogy lot ő of egy time emberkereskedelem into áldozata trauma lett, and its effects, something that is de van, going to be akik affecting the refugee population. előre jönnek, és beszélnek, és akkor így tudunk adatokat szerezni, hogy ki és hány áldozat volt. So moving forward, as we have been considering and watching how the situation has transpired, the first few ahogy waves tovább of megyünk, refugees were fontos individuals with arra some sort of visszanézni, power hogy and evolválódott availability ez of az egész means, emberkereskedelem. money, their own vehicle, friends or family to stay in another country. They A had kezdetekben plans másképp put in volt, és most place. megint másképp volt. As this Például az conflict emberek, amikor continues, jöttek, every wave of volt refugees egy tervük, that hogy hova fognak leaves menni, has less de and less mindenkinek. power to protect themselves and to keep those they're traveling with safe. That could be because they are being evacuated by the ICRC or by another aid group through a humanitarian Ezek az corridor. emberek volt, hogy azért It could be mentek el, that they mert don't ők have their own szerettek volna, transportation, or they don't vagy azért, have mert any other friends or relatives in kimenekítették another őket. country that they could go to. And also that they have been living in potentially, if we're considering the largest numbers of individuals that are displaced out of their homes in Ukraine right now, are in a rural area, then those individuals are going to have had experienced the last 80 days of war. Az emberek többsége, akik elmenekültek, és akik arra vannak kényszerülve, hogy elmenjenek, azokon nagyobb része a falukról vannak. We all are here to help. És ők nem tudják, hogy hova menjenek, és mit csinálnak. Whether it's because of our faith and our personal experience with Christianity, or whether it's because of our understanding of social and moral justice. Azért vagyunk itt, mert talán keresztények vagyunk, vagy azért, mert talán valami mást akarunk, vagy valami változást akarunk, vagy talán csak segíteni akarunk. És sajnos, amikor segíteni szeretnénk, van olyan, amikor talán bántunk is, amikor segíteni szeretnénk, de nem tudunk jól. Or the assistance to another person who can provide them something. And in those situations, if they're not managed well, if there's not proper training, and if there's not the understanding of the value of another person, corruption and abuse ha nincs jó tréningünk arról, hogy kell egy másik emberrel foglalkozni. És biztos vagyok abban, hogy már tanultatok arról az önfejlesztésről és minden másról, hogy kell az áldozatoknak segíteni. És biztos tudjátok, hogy amikor segíteni akartok, az nem zárja ki azt, hogy nem csináltok valami rosszat is. Most szeretnék az első dologra fókuszálni, a kiszolgáltatott helyzetekben élve. A legelső a prostitúció. Voltak olyan emberek, akik adatokat szedtek össze,
Kelet-Ukrajnába. Azt mondták, hogy voltak olyan nők, akiknek nem volt más választásuk, mint hogy nem volt más lehetőség, mint hogy elhagyják az országot a gyereküket, és aztán a prostitúcióban találták magukat. And a lot of them, it is very easy for someone to be inserted, though they are a trafficked victim, being inserted into a legal prostitution system. With the rise of COVID-19, the demand for more online sexual materials, forced online sexual exploitation is becoming more and more of a problem. Also for women with children, online szexuális kizsákmányolás egyre gyakrabbi. This is a safer job to get into because you're not in physical contact. Úgy van beállítva, mint hogy egy sokkal biztonságosabb a pénzkeresés és megélhetési módszer, mivel hogy online csinálod, és nem vagy fizikálisan ott velük. De nagyon rossz hatása vannak. A munka kihasználása az a harmadik. Would be that of domestic servitude. Again, similar types of tactics by traffickers to say, hey, you can come stay with me, clean my house, maybe take care of my children. Ugyanúgy lehetnek olyan emberek a határnak, akik oda mennek, és mondják, hé, gyere le nálam, takarítsd majd a házamat, vigyázz a gyerekeimre, és semmi. A takarító szektor nagyon szenzibil része az emberkereskedelemnek, sokan így használják ki őket. Sorry, my currencies aren't working in my head. British poundba beszél, hogy ezeknek a nőknek egy-két vagy 3 British poundot kapnak egy órára, amit talán soknak hallatszik, de nem az, és ez munkakihasználása, kizsákmányolás. És ezek a nők csinálják, anélkül, hogy realizálnak, hogy ez talán nem jó. Veszélyeztetett csoportok lehetnek ugyanúgy a nőkről beszélünk most, a béranyaság, és egyre gyakoribb és egyre for the eventual sale of babies in the broader region. Excuse me while I mute myself because I need to cough. Szóval arról beszélt, hogy a béranyaság egyre jobban fel van kapva, arra, hogy kényszerítik őket, hogy anyák legyenek, és aztán eladják a babát. Any member of the LGBTQ community, particularly transgender women, az LGBTQ társaság, for their vulnerabilities as they are a social minorities nők in many countries. Egy minoritás, amik ugyanígy. And then also lastly, anyone, as I previously mentioned, who has experienced gender-based violence or human trafficking previously. Mint ahogy említettem előttem, mindenki, aki bármilyen. Okay. I'm going to pause now for interpretation, as I've been asked to, and megáll egy kicsit, hogy vissza, the indicators. Hogy le tudjam fordítani, de most már elveszítettem túl gyorsan elmondtam. Úgyhogy elnézést. A kereskedelemről beszélt, és hogy milyen fajtái vannak a béranyaságtól kezdve a kihasznált a csoportok, különböző csoportok. So these indicators, Szóval tovább megyünk most az indicator. Excuse me, I need to go back one slide. Sorry about that. Okay, here we are. These indicators are things that I would highly suggest that you read back over following the presentation. We will be sending out the presentation in PDF form. Ezek a mutatók arra próbálnak rámutatni, hogy meg tudjuk érteni, hogy a kereskedelem hogy működik,
It is not something that A happens in kereskedelem distant, előttünk történik. faraway places. It is something Nem that a is messze worked távolban into történik, everyday life. So it hanem takes a learning to mindennapjainkban. understand what you're seeing. Szóval értsük meg azt, hogy miről is Indicators are van szó. also things to consider, Ezek a particularly for mutatók, this conflict, but also in general. ezek a There mutatókat are nuances and changes csak arra fókuszálni that most, can be hogy seen mit jelent a based on the kereskedelemben, situation. de amúgy lehet a hétköznapi életben is. I won't read over them mainly for translation purposes, but please take time to review them. And it is Kérlek, usually olvassátok usually át. these indicators are used in multiples. So if it's Ezek a mutatók just nem someone egy traveling magában that vehetik, may or may not hanem be safe, but több considering if there mindenbé, are other indicators present is mint when például a actually the legelső, concern hogy can be egyedül raised. utazhat valaki egyedül, és nem lehet bajban, vagy utazhat valaki So egyedül, specific mondjuk egy nő, indicators egy for fiatal considering nő, és minors, akkor and bajban lehet, I say különböző minors más specifically mutatókkal as egyben with is. this conflict there are a large number of minors traveling by themselves. Ezek a mutatók pedig And az as I say that, I emberkereskedelem, realized a that I have missed a kiskorú slide. Excuse emberkereskedelemre me while I go back to this fókuszálnak. slide. Oké, most I'm going to visszament. pause for translation. Oké, most visszament egy slide-ot, egy kettőt. Okay, excuse me for missing this slide. Bocsássatok meg, So hogy ezt these are kihagytam. other types of trafficking that So may ezek- be experienced Ezek by egy másfajta individuals that are not women. I keres- originally attempted to cover kereskedelmi fajták, amikről beszélhetünk, egy olyan for csoportot, women. Men mint- currently are mostly fighting and still within the country. mint Some például a are férfiak, either able to leave most ők ott vannak legally az or országban, by ők compulsion. megvédik az Previous országot, to ők the nem conflict, hagyhatják el, Ukrainian men were known to be exploited in construction and agriculture. de a and mining háború in előtt tudhattunk arról, neighboring hogy az countries. ukrán emberek, a As I was férfiak, saying bocsánat, az ukrán previously, férfiak on the ki indicator voltak slide about használva, unaccompanied mint, children, mint there's akik a a huge history of large agrikultúrban numbers of dolgoztak, children being in institutions, építkezésben, és stb. orphanages, group care, and these children may or may not Azok a gyerekek, akik ki voltak téve kereskedelemben, azok a gyerekek, akiknek nem voltak szüleik, vagy mentális zavarral élő gyerekek, vagy kisebbségben szenvedett, mint a roma gyerekek, ukránok, Oroszországban, vagy az afrikaiak. Minority communities, as out of the Roma, are of particular concern as they are categorically being denied services and shelter and accommodation. This is, for many of you who've worked with that community, a long-standing issue and a long-standing situation of racism. A romák ebben a Ukrainians who are forcibly or with very little choice returned or choose to go to Russia, especially from the east, are in particularly vulnerable situations as the Russian government and Russian crime syndicates. Az ukránok, akik úgy határoztak, hogy átmentek Oroszországba, akik közel voltak az orosz members of the European Union and living in Europe. Az oroszok nem szépen bántak benne. Individuals who were being exploited prior to the conflict, who are third country nationals. We heard a lot of stories around university students who were stuck, harmadik országbeli evacuated or attempted to give options. Emberekről beszélünk, akik már a háború előtt is ki voltak használva valami szinten, és hallhattunk a tévében is hallhattunk a hírekben is azokról a tanulókról és az egyetemistákról, az afrikaiakról, akiket nem engedtek át a határon, és ilyen szinten voltak kihasználva. Oké, akkor vissza a mutatókhoz, akik a kereskedelem a kiskorúak kereskedelméhez. People other than family members and any kind of sign of physical and emotional neglect. These are all things to be considering. I have unfortunately
been listening to cases and working with some of EFN members on how to support organizations through this process. And in many countries, in surrounding Jó Ukraine, magam is sokat there are dolgoztam azon, hogy challenges próbáltam in the olyan foster care szervezeteket system or keresni, in akiknek the tudok child and welfare segíteni protection ilyen téren, system. So a if your gyermekvédelemben. organization is getting anywhere near attempting to help children, this is an area of great sensitivity and concern. Hogyha te neked is van egy részt So how do a traffickers work? gyerekeken segíteni, I nagyszerű. put that photo there that is from Stop the Szóval, Traffic. hogy működik a kereskedelem? Put below that photo. That's my mistake. As I loved it because it breaks down every stereotype that you Szeretem ezt a képet, mert megmutatja, hogy about who a trafficker is and what they look like. Hogy ki is a kereskedő, az emberkereskedő. A trafficker will attempt to appear to solve a problem and to be some form of a helper. Nagyon sok az emberkereskedő olyan usually I present outside of a wartime context. Közelíti meg az áldozatait, hogy találjanak és segít. A distant friend, a family member. Talán valaki olyan, akit valamilyen szinten ismer. A refugee crisis and refugee movement, there are strangers attempting to provide assistance. Talán ilyen helyzetben, mint az Ukrajnban, idegenek lehet. Settle and or build relationships with people, that risk of someone that is known to them facilitating a form of trafficking also is present. I've mentioned a few of these examples before, but cash for work is something that is being used quite a lot to attempt to help pénzt munkáért, nagyon sokszor láthatjuk a határoknál, as well as individuals who are attempting to exploit others. Láthatjuk a határoknál, hogy jelen van, hogy nagyon sok személy így próbálkozik, hogy ajánlanak munkát gyors pénzért, they could be ending up withholding pay, és aztán amikor a munka megtörtént, akkor az is meg lehet, hogy nem fizetik ki őket. For fake job adverts, there's been many reports from all over Western Europe of az interneten is feltehetik azt, hogy munkát ajánlanak. There's a lot more that we can go into here. Maybe we can save that for the question and answer time. És több része van, de feltehetik a kérdéseket, hogyha van valami. Hogy működnek a kereskedők. Secondary borders being used. A másodlagos határok használnak. Would be between, let's say, Moldova and Romania. Másodlagos határok például Moldova és Ukraine border. Vagy Moldova és Ukrán között. Many of the borders in the main border crossings nagyon sok attempted to have a concern for trafficking. But there are many other types of border areas where nagyon sok, mint például a határon Moldova között felmerül az emberkereskedelem téma. Evacuation efforts are attempting to be had, and where individuals need to leave quickly, where they need to be using other people's transportation. These are areas where traffickers can be operating. Social media is a huge. Valakinek nagyon gyorsan szüksége van egy hogy elvigyék, szüksége van arra, hogy valahol legyen, és akkor itt megtehetnek. Vagy akár it's not comfortable. Vagy akár And the longer that individuals have to be there, or feel like they have no other choice, as they menekült helyeken, ahol vannak a menekültek, oda is mehetnek a kereskedők. Or as their particular place of residence. Vagy olyanok, akik felajánlják nekik azt, hogy lakhatnak náluk. A házat ajánlva, majd egy lakhatást és munkát. Just because one trafficking risk idő was mitigated or stopped, it doesn't mean that won't happen again. And the longer this conflict draws out, amikor egy kettőt megállítanak, az nem azt jelenti, hogy nem fogja újra próbálkozni. People that they trust, when money runs out, all times where these things can happen. Amikor a pénz elfogyik, vagy amikor olyan környezetbe kerül, akkor... So I'm going to try to kind of bring this
Az together so we can utolsó, have hopefully a robust question and answer time. az utolsó perceknél So vagyunk before your a church, prezentációmnál, és aztán majd your lesz action group, any hely form of why kérdéseknek, you're here wanting to learn more about this today, hogyha bármilyen formában vagy attempting itt, to identify mint például egy survivors, gyülekezet, please vagy take a long time to really consider the implications of what you could be doing. The worst thing you could do is attempt to provide protection and shelter for a potential victim without having a plan of how to meaningfully and safely help that person with the use of hogyha olyan helyzetben vagy, hogy beszeretni egy olyat, aki emberkereskedelem áldozata volt, kérlek, hogy készülj olyan szinten, hogy a legkevesebb bajt és a legkevesebb bántódást tud okozni. Úgyhogy szakíts időt, mint erre a prezentációra, vagy másra, hogy felkészülj, hogy ezt az emberekkel, hogy kell foglalkozni, és bárhol is vagy, arra, hogy erre még több belás magad, és még többet kitanulni. Ez egy felhívás arra, hogy gyülekezetnek, hogy tegyen egy lépést. Mint például a training, You've sat through me listening. Lovely. I wish köszi, hogy hallgattatok. Bárcsak nem az there'll be more trainings to come. De ez csak egy 30 perc volt. This information, this presentation has already changed multiple times since I wrote it a few weeks ago. And unfortunately, there is always az emberkereskedelem folyamatosan változik, és ez megváltozott, mint például egy hete, amikor tartottam ugyanilyen a prezentációt. Tanuljatok, nézzetek más irányokat. A téma nagyon online lehet máshonnan. Members of the EFN have already done a lot. There's a lot of information on our website. Az EFN oldalon nagyon sok információt találni, az mint egy nagyszerű hozott létre, rengeteg információt adott nektek. Végül is, utolsósan azért tudjunk adni azoknak, akinek szüksége van rá, hogy segítse a közösségét, és nagyon sok munkunk van ilyen téren, az oldalunkon, vagy kérdezhetek tőlem bármit. Hogyha többre van szükség, akkor kérlek, ne hezitáljatok, hanem keressetek. A jelentés néha túl soknak, nézetesnek tűnik, de nagyon fontos az, hogy jelentsük a rendőrségnek, ami történik. Vagy a National Referral, nem tudom mit csinál. Nagyon sok kérdésem merülhet fel az, amikor valakit feljelentünk, talán nincs elég információ arról, hogy mi történt. Fontos azt tudni, hogy bármilyen oknál fogva nem érzed magad kényelmesen arra, hogy a rendőrséghez feljelentést tegyen. A National Referral Mechanism nem minden országban van jelen, de ez is fajtája annak, hogy segítsen az áldozatoknak. And they most always have methods of providing immediate. National Referral Mechanismről beszélt, de szerintem ez nincsen Magyarországon, legalábbis én nem hallottam róla. Ha mégis van. Ez lenne a mottoja annak, látod, jelensd. This whole field is so lacking in data and so lacking in information that keeping a track of what you're doing, keeping track of what you're seeing is very important.
I mentioned the national referral mechanisms. The logos here are from the Polish Kiciuk. I hope I said that right. And from, I forget how to say the one in Romanian. I was just in Bucharest. Antepa, maybe? I'm so sorry, translators. So both of these just are examples of the national referral mechanisms in two countries where you may be working or maybe from. But generally speaking, these are the types of services that any form of national referral pathway should be offering. It's not hard to find these documents based on the country you're in. Amit látunk itt, ez a lengyel log, a másik a román, Argentinát ez a román, és igen. Now, there are many things that if you are operating in a border area or in a refugee center or sok dolog van, amikor hogyha olyan helyen dolgozom, mint a határ, vagy that you think, hey, vagy egy centerben, trafficking and exploitation, but I don't know what to do about it. Hogyha látsz valakit, és valaki gyanús, látsz egy nőt, aki gyanús, az gyanúsítatlan emberkereskedelem áldozat, de nem tudod, mit tegyél, akkor használhatod a Stop App-et. A UK-based charity that is working to have Apple Store, an easy, Google Store, anonymous way for everyday individuals as well as survivors of trafficking who feel like they can't even go to the police, report their stories. Ez az olyanoknak volt kitalálva, ahol az anonimitásodat megtarthatod, olyanokra volt kitalálva, akik emberkereskedelem áldozatai, vagy akik fel szeretnének jelenteni valakit, de anonimok szeretnének maradni. Ha viszont tudod, hogy mi van, akkor ott van a rendőrség és a National Referral Mechanism. The anti-trafficking community with more data. There's a lot to be said about the app, and I'm running out of time, so I'm going to have to kind of go a little nagyon sok mindent beszélhetnénk itt az appokról, de kicsit az időben. Le tudjátok tölteni, tudjátok használni, ott adhatod a telefonodon, és ebbe egy adatbázishoz. Sajnos nincs időm most ezekben részletesebben belemenni, de kérlek, keresetek kérdezzetek. Vagy felmehettek a website-jukra, és akkor rengeteg minden van. Szóval látod, jelent fel, és írd fel. Köszönöm nagyon szépen, hogy itt voltatok ma. Nagyon várom a kérdéseiteket. I would be happy to spend the next, I think, almost 15 to 20 minutes. És örömmel töltöm el a következő 20 percet azzal, hogy a kérdéseiteket most meg fogom állítani a képernyő megosztás, és aztán itt vagyok számotokra a kérdések miatt. És hogyha nyugodtan van tegyétek fel a chatben. Köszi, Leah, ez nagyon jó volt. Csak meg szeretném említeni. The Traffic Analysis Hub, which is the intelligence arm of Stop the Traffic, has popped his details into the chat if people want to directly talk to him about the app. So thank you. That was fabulous itt van a chatben, úgyhogy valami kérdésetek van bármelyik appről, ezt tegyétek ide. Köszi, Leah. Nagyon sok információ. Nagyon sok információt adtál nekünk, bár a chatben is kérdéseid, de van kérdésem, amit fel szeretnék tenni. És a többieknek, akiknek van, azt tegyétek fel. Okay, so I think one of my questions is, and was early on, there were sort of identified risks and situations at some of the key transit points. I think there was a particular example of one of the big German railway hubs where trafficking was Liamtól beszéltél arról. Do we think is that still happening? Is that still a big risk? I know például Németország és yeah, this conflict is igen, to be different than many conflicts in the sense of people are already returning back.
hogy humanitarian situations where I have worked before, people hogy elég komplex, mert az emberek már kezdenek menni a vonatra, most a német that was built by UNHCR, and they've been living vonatról beszélnek, ami összes there have been some Ukrajnával people that valahogy leave the camp to come back, but they're not leaving to go back necessarily to Syria. egyes emberek That's just mennek. kind of, for example's sake, to compare it to the fact that there have already been Mennek millions vissza, of people vagy that mennek have returned máshova. to Ukraine, even though they're still active fighting, even happening És in Lviv, 1 millió in embernek the így vissza further kellett mennie western a region, Ukrajna, bombardment. So annak I ellenére, think hogy a háború még mindig any sort folyik. of transit point is going to be a vulnerable place for the foreseeable És future. azt szeretném mondani, I hogy agree that bármilyen in the tranzit beginning, like the images of the Warsaw train station and in egy Budapest, there was a lot of those kind of shocking images of pounds of people vulnerabilis and hely lesz, mint például folks Budapest not volt, hogy having anywhere to go. rengeteg With just being in Warsaw a couple menekült of weeks ago, the érkezett train meg, station, you wouldn't really notice it that there was anything going on, except, oh yeah, there are a few white tents around the back and a few people in a high-vis vest. volt olyan vonatállomáson, hozzá sem merült, hogy a menekültek jöttek. To be monitoring and to continue to train anyone who's working in these situations, because a lot of these emergency responders transition very quickly. Large international organizations or even national organizations transition their staff within every couple of weeks. Nagyon minden just because you did a training, just because we were there a month ago, there's a lot of those people are actually leaving to go back to other parts of the world. Some folks are now being established to work Polish teams working in Poland for the foreseeable future. És most már megint máshol megyünk, és már ezek az emberek már a világ másik részének, vagy egyesek Lengyelországban már dolgoznak. Egy kérdés a chatba, hogy a határnál a Moldova és a romániai határnak tudsz nekünk bármilyen példát adni a határi. Ezek, amiket beszédemben használtam, mint a Moldova és Románia, vagy Magyarország, Románia és Moldova. Arra beszél, hogy minden olyan ország, ami megosztja a határait Ukrajnával, de még hogyha nem is. And it is just generally easier for individuals to take advantage of others, whether it's szóval ezeknél a határátkelő helyeknél ezeknek az embereknek, a kereskedőknek könnyebb dolguk van például este kihasználni őket, többet hívni a taxira, többet vagy elvinni őket valahova, és még végül is nem oda viszik, vagy azért, mert nem annyira felügyelhető este, mint nappal. At risk no matter what border they're on in the process of moving out. Yeah. And I think there was a question as well from the chat about és volt még egy kérdés a chatben. Do you think Ukrainian women have been more vulnerable in this conflict due to men not being able to leave Ukraine? Hiszed-e azt, hogy az ukrán nők, hogy a nők kihasználtabb helyzetben voltak, és igazán az, hogy az ukrán férfiak egyáltalán nem hagyhatták el, nem hagyhatták el az whether that is the martial law of that time or how the national law works of that country, that they are required to stay. Azt tudjuk, hogy women in Ukraine are and have been vulnerable to hogy a törvény szerint arra voltak kérve, hogy maradjanak és harcoljanak tovább. Azt tudjuk, hogy az ukrán nők nagyon-nagyon hosszú ideig ki voltak téve minden ilyen veszélyeztetett helyzeteknek, és az emberkereskedelem egyik fajtája volt, mint például a családon belüli erőszak és egyéb más példák mellett. Nem tudok biztos nem tudok
because they have the ability to carry arms, they have the ability Nem to tudok act pontos adatokat mondani almost erről, without mert impunity, if not nem is tudom, ha van, de épp ma olvastam arról, hogy so a women, nők and as we've been a hearing about the a conflict publik related sexual violence, helyeken there sokkal are many fears of a matter kihasználtabbnak of érzik when magukat, vagy and not veszélyeztetett if helyzetnek, women mint will be ellentétben a experiencing férfiak, one, if not amikor szintanak, some, if viszont not meg all nem. forms of Ők gender-based violence. tömeg. And I think, I mean, from my experiences with back Az in én sort of tapasztalataim the szerint era of the Balkan Wars when I was working out in Kosovo, I think this is a very different situation, because there you were az én looking at it almost as tapasztalataim an szerint entire a mostani helyzet group of sokkal people, whether male or female. It wasn't különböző, a mint population akkor. fighting back. So it's the first time we've really seen that in Europe, I think, for many years. So here's a question, and if you can't answer these questions now, we will do our best to find out the information for you. But someone's saying we're starting to see more and more women and girls from Ukraine in the brothel districts in Athens. Egy másik kérdés. Organizations contacts in Ukraine who are working with the restoration of Ukrainian women specifically. Egy másik kérdés. Yes, let's be in touch. I'm not going to ami azt kérdezte, hogy vannak olyan szervezetek Ukrajnában, ami direkt az ukrán nőkkel foglalkoznak még mindig, akik ott vannak az országban. És azt mondta Leah, hogy igen. Nem beszélhet róla most ezekről a szervezetekről, mert fel van véve ez a webinar, de hogyha valaki women are holding up the world there. Akkor tudja. Definitely want to respect their work and want to champion them as much as possible and connect people as much as possible in that way. I think perhaps there's an action for us at EFN in terms of updating the website, where we put a lot of information about organizations in the countries on the borders of Ukraine that were supporting trafficking victims, potential trafficking victims. I think there's probably an action for us to update within the Ukraine section as well, which answers actually one of my questions, which I was going to ask about, which was you made reference to it, but the fact that a large number of people are actually going back in to Ukraine now, and we have this situation where there are such high numbers of internally displaced people, and what we saw, I think, at the beginning of the conflict was that the internal Ukraine organized crime groups kind of stood down. Károly arról beszél, hogy most nagyon sok ember megy vissza Ukrajnában, és arról azt láthatjuk, hogy most Ukrajnában is hogy segítenek a internal trafficking, I would have to come back to you on. I know that with spending some time learning from the Stop the Traffic folks and the intel that they've been receiving, that it took a number of just a few weeks for kind of the the movements of who does what and where and how with or different groups. But I think the longer that this goes on, the more likely that the urgent patriotic sense of what is happening will wane when, especially minél hosszabban ez a háború még mindig csendál. Very much depend on where individuals are, and obviously if you're in the east, very different situation. But yeah, I think that is an ongoing concern, as there are drastic amounts of individuals that are that in English it's IDP, or internally displaced persons, that are within the country right now. Okay. There's something there's one here that I just popped up that I would like to address. Is that all right? If I you crack on, yep. So in Sweden, the comment reads, in Sweden, Ukraine, women and sexual exploitation have been identified in very limited number. The organizations that have been sitting with Svédországban ukrán nők organizations and international protection organizations that have been working in Ukraine since 2014 and the annexation of Crimea are really expecting there to be a wave of official identifications, or more official identifications, within the coming months, as this is what's happened before. For some of us, this feels like we've already been going on this for a long time, because we've been responding since day one. But for many international organizations, várható egy olyan hullám, egy olyan hullám, ahol talking to grassroots organizations of
in Ukraine about what they're seeing in Majd trafficking. azt fogjuk látni, hogy nők ki voltak használva, I am fully anticipating the emails and the texts és ez már megtörtént előtte, és most is arra várnak, hogy a következő hónapokban egyre több ilyen adatok fognak előjönni, hogy az ukrán nők, akik elmenekültek, ki voltak használva, és azt még nem tudják pontosan, hogy hol, legyen az nyugatabbra, vagy bárhol mennek, de várnak egy olyan hullámra, ami ezt a képviselni, mert ez történt a múltban is. Szóval elég sok kérdés van a téma körül, csak azért, mert most még nem látjuk ezt hogy ez történik, ez azt jelenti, hogy nem is történik, csak hogy nincsen róla adat. Azok a nők, akik ki vannak téve, ezek a helyzetnek, a hónapok óta, vagy akár csak arról szeretnék beszélni, hogy hány helyzet van, amiről mi tudunk, vagy amiről előre jönnek. And just as one example, that in the UK, Albanian trafficking victims will often try to pass as Romanian trafficking victims because they feel that they may get more rights and entitlements. Understandably, but so I wonder how many potentially found victims may try to claim Ukrainian status for a while. As you know, you're looking at survival strategies here, so I think it's going to be a muddy picture for a while, I think. Correct. And the other thing to remember is there is egy másik dolog, amit eszünkben kell tartani, that has a great way for trafficking victims to say, hi, I've been trafficked. Yeah. So nincsen egyetlen egy olyan ország is, ahol örömmel és segítenek az emberkereskedelem áldozataink. Bárhol legyünk, egy nagyon nehéz folyamat, és hosszú folyamat. And this can be said about anywhere in the world. That number will always be very small because of how difficult the process is. És azoknak a száma, akik előre jönnek, és bevallják azt, hogy emberkereskedelem áldozatai voltak, nagyon alacsony lesz a száma, annak köszönhetően, hogy milyen bürokratikus és milyen hosszú procedúra és fájdalmas procedúra. Of their clients that they're working with and supporting are not officially identified for a lot of very valid reasons. Egy szervezet, nem hallottam, hogy kiről beszélt, de az áldozatok száma, akikkel dolgoznak, nem mutatja a valóságot annak ellenére, hogy nagyon sokan vannak, mivel hogy különböző okok miatt nem tudják nyilvánosan is felvállalni, nem tudnak a rendőrséghez fordulni. Ez többen. Még mindig van időnk a kérdésekre, akinek van, a chatben feltenni. Csak át fogom nézni, milyen kérdések vannak, és látom, hogy mire tudok még válaszolni. Az appről, a Stop Up appről. Engedjetek meg, hogy visszatérjek a slide-ra. Van egy készen. Van egy... No, it's not there. The Trafficking Analysis Hub is where the information is stored, and that was created with Stop the Trafficking. Valami az a hely, ahova az emberkereskedelem áldozatainak a számát tárolják. 5 million, I forget if it was pounds or dollars, excuse me. Peter, please clarify me there. Was used to create as secure database as possible. $5 millió kellett ahhoz, vagy hasonló, hogy egy ilyen platformot létrehozzanak, ami biztonságos, és ami biztonságos ezeknek a áldozatoknak. for UK and Europe, or is it?
Mi volt? It should Mi be volt a kérdés? A available kérdés on all az the app volt, hogy stores. ez az And app, if you go to their amiről website, beszél, ez nem csak az there is ukránok, a az lot of information ukrán about it. It is available on Android and áldozatoknak van, iOS. hanem bárkinek, Yeah, you aki can use it bárhol wherever you tapasztalta are. And there are emberkereskedelem certain gyanúját, languages akkor that's not in használhatod ezt az as of appet, yet, és but akkor it itt is definitely in föl English lehet and also Ukrainian. regisztrálni, és akkor bemondani, hogy valami nem jó látunk. Just a couple of I think final questions. I'll see what else comes Még egy pár kérdés. Peter, super helpful, thank you. The data ends up at the hub. The action is, if action is needed, it will be passed to LEA and the NCA or Interpol, which I don't know what, you might need to type those acronyms in. And the app can be accessed by www.stopthetraffic.org. Yes, I don't know what those acronyms are. LEA and NCA is National Crime Agency, which is UK one. I don't know what LEA is though, so I probably should. And basically, to clarify, just so if you report something and you never want it to be traced back to you, it never will be. So tisztázunk valamit, hogyha valamit a rendőrségnek fel Interpol, it will come from aggregate data from Stop the Traffic. Feljelentünk valamit, és anonimus akarsz maradni, vagy népszerűen akarsz maradni, akkor ezt meg tudod tenni, de az információ tovább megy, és a rendőrség, vagy más lekérte, ezt ki tudja vizsgálni. Okay, so just a couple of questions about resources actually. I mean, you talked Még egy pár kérdést. You talked a little bit about supply chains. And, you know, one of the things that we could do is to look at our supply chain, making sure we don't have any slavery in our supply chains. Are there any resources that can help us with that as NGOs and churches? Yeah, it is good to consider all elements of who and what is in your organization. A lot of ha azt nézzük, hogy ki, let's take the example of a law firm. És mi van a mi szervezetünkben? Human trafficking. I'm not buying sex. I'm, you know, seemingly. És talán vannak, akik azt mondják, hogy én nem csinálok emberkereskedelmet, én nem látom a testet. Who is cleaning your law firm? How are those individuals being treated? Who is staffing the canteen or the food service of an office building? De megnézheted, hogy kik az ügyvédék, kik hozzák a saját szervezethez, vagy their supply chains, but it's simply it takes az ellátórendszer. Arról beszélnek, hogy az ellátórendszerek, hogyha van egy szervezeted, és az ellátórendszeredet ma átvizsgálod, hogy abban is biztos legyél, hogy mint például ez a toltartó, tudom, hogy nem volt ott semmi the cost, you know, all of these types of things. So there's many layers to it, but EFN is working a lot on that at the minute. We were actually doing a lot of that before the conflict. Például, amit hozott a toltartóval, hogy tudja, hogy ezt a toltartót, akik készítették, abban a gyárban nem volt senki a kényszermunkán, mert ismeri a gyárt, ismeri azokat, akik csinálták. És akkor erre a konceptre próbál ráhozni, hogy az ellátórendszer, hogy egy szervezet vagy, hogy akkor tudod, hogy kitől vásárol, és tudod, hogy mi folyik a háttérbe, és nincsen kényszermunka, nincsen prostitúció, vagy egyéb más dolog. You know, if the market isn't there for sexual exploitation, if the market isn't there for labor exploitation, if everyone is mindful of who is doing their housekeeping and their cleaning, ha piacról beszélünk, és hogy mindenki figyelmes arra, hogy nem használjuk az embereket, nem dolgoztatjuk őket, nagyon a takarítás van, és nem fizetjük, akkor nem lesz rá kereslet, mint a piacon. Are there resources? You're talking about the risks of trafficking. You talked about the indicators of trafficking. Are there resources and stuff around for us to help us inform refugees in our countries about the risks? Vannak-e olyan lehetőségek, hogy felvilágosítsuk ezeket az embereket, mint például a menekülteket a mi országunkban, saját országunkban, ezekről a veszélyekről? Az EFN-nek vannak materials, sorry, the
scary materials. I'm thinking of vannak English word anyagaik, fear-mongering. So there have been amiket materials fel that lehet and I've seen használni, floating around different parts of Europe as I've been traveling of és láttam ezeket az images that anyagokat, are just not nice to look at, of individuals with their amikor hands being bound, or sad amikor individuals utaztam who are Európa looking közepén, és in ezek a pain. képek nem Oh voltak well, szépek, amikor trying to help az you, emberek ilyen all megkötött kézzel re-traumatizing. vannak a plakátokon, vagy a gyerekek, vagy We all ilyenek. on our learning journey with how to make good communications materials in this sector. Mi But mindezen az EFN úton vagyunk, really, hogy with the tanulunk, help of members and megtanuljuk, hogy partners, hogy tudunk really tried to make jól materials segíteni. that were not re-traumatizing, that were clear, that were understandable. So when you go to our website, there's a heap of things that are there geared to communities, and a lot of our members have printed them off in banner form, as well as amikor felmegyünk egy oldalra, digitally. akkor voltak olyanok, akik kinyomtatták az összes oldalt, és aztán szétosztogatták, vagy csak highly vet which ones you're using to make sure that any phone numbers are active and correct. I know that EFN szóval bármit használsz, bármilyen anyagot használsz, ezeket a szórólapokat, amiket imagery used on the brochures are not amiket kiosztatok, going to cause any sort of fear or concern. légy biztos benne, hogy rajta van egy telefonszám, vagy bármi más információ, amihez rá tudok menni, legyen az link, internet, valami más, de a telefonszám legyen rajta, és arra legyetek még figyelmesek, hogy a kép, ami rajta van ezeken a plakátokon, ne legyen félelemkeltő. Nagyon sok gyülekezet, nagyon sok szervezet van, akik a határokon dolgoznak, vagy segítenek, vagy csak önkénteskednek, ezeknek az embereknek helyet találni, de azoknak az embereknek, akik nem vagyunk ott a keresztügyben, azoknak milyen tanácsot tudsz adni, hogy hogyan tudunk segíteni, hogyan tudunk partnerek lenni ebben a segítésben. A ukránok mindenhol vannak. Talán nem jelentkeztek be a menekült rendszerbe, szóval legyél kedves az emberekkel körülötted. Now with a Ukrainian flag in the window, stand with Ukraine. We offer types of nail styles that you could get in Ukraine. Lehet, ugyanúgy néznek ki, mint mások, úgyhogy csak legyél kedves. In my neighborhood now. Unfortunately, due to being a young mom of two and working a lot for EFN at the minute, I haven't had a chance to get to know them. So that's on my to-do list. A pár ukrán ott lakik Leahhoz közel, de nem volt ideje megismerni még őket. They are still individuals that have had to flee their country because of war. So look out for who needs help, whether that's being through a food bank. We're all experiencing price inflations through everything right now. Csak légy figyelmes arra, hogy kiknek van szükségük talán ételre, mindannyian érezhetjük az infláció érzékét az élelmiszer területén, vagy más részén, és hogyha ilyen téren szeretnél segíteni, looking out for your neighbors, looking out for your community, and if you are seeing any sort of discrimination or any sort of szomszédaid után nézel, vagy próbálsz segíteni, légy bátor. Whatever way that looks like. That could be as simple as interrupting a conversation, asking what time it is, just to try to break the diffusion of the moment. Or it can be really like, no, our church, our community is actually going to be here to help. It seems simple, maybe, but regardless whether talán könnyűnek hangzik az, hogy csak felállsz, bátor vagy, és tudsz segíteni akarsz, és azt mondod, hogy nem, az én szervezetem, az én gyülekezetem, én itt vagyok, és segítek. De ennyi is elég, mert minden egyes embernek van egy története. Absolutely. Whether they're from Afghanistan or from Yemen or Iraq or Syria, so many members of our communities have lived through the refugee experience. Ukraine is one. There will be more. So az ukrán háború és a krízis helyzet csak egy, és láttunk már ilyet, és fogunk is majd látni. Vannak olyan emberek, akikkel találkozunk, akik más háborús helyzetekből jöttek ki. Úgyhogy a legfontosabb, amit tudunk, hogy átadjuk az evangéliumot, Jézus Krisztust bemutatjuk, és szeretettel fordulunk hozzájuk. Petter, thank you for reminding me. There are a range of resources on the website in relation to trauma
And the ones specifically for children and trauma are going to be put up az next week. EFN I know oldalán Petra has been working really hard on those, so thank you so much, Petra, van and thank you a for reminding gyerekekről me. és a I have forgotten. traumáról And also just a note from fontos Stop the Traffic. He said on the Stop anyagok, the Traffic website and the Traffic Analysis Hub, there are some really useful resources about supply chain analysis. So please do feel free to look at that if you're interested in taking that approach. és hogyha érdekel még az emekről és más információk, akkor menjetek fel az oldalra, az EFN.org, és ott tudtok the presentation. Everyone és ott who tudtok received a majd link for this call will receive látni, presentation. és mindaz, akit érdekel ez a prezentáció jobban, akkor a PDF fent lesz. And we're continuing to plan, so keep a lookout on the EFN website and on our various Facebook pages. Hogyha érdekel benneteket következő webinárok, akkor very big thank you to Leah. Kövessétek a Facebookot, vagy az oldalt, ahol majd ki fogjuk tenni. Nagy köszönet a dr. Leahnak. I would like to thank our fabulous translators, and I'm going to say their names all wrong now because I'm terribly English. So to Sophie, to Emis, to Joanna, to Slavka, to Andrea, and also to our superb tech expert Richard, who every time we do so calm and keeps us all on track. He's like, do this now, think about és this, a tech srácoknak, on it. So thank you so much, everyone. Because without our tech people and without our translators, we wouldn't be able to do these calls in the way that we are. Köszönjük mindenkinek, akik benne vagytok, nem tudjuk volna megcsinálni. Köszönjük mindenkinek, akik itt voltatok, és hogy ránk szántátok a csütörtök estéteket.